3 bevált módszer, amivel izgalmasabbá teheted a meseolvasást. Gyermekeink manapság sajnos pörgős akciófilmekhez vannak szokva. Kevésbé köti le őket a meseolvasás. Pedig, ha belegondolunk, a meseolvasás fejleszti a gyermek intelligenciáját és a fantáziáját is, a szókincsét is bővíti, a rajzfilmnézés pedig nem. Ha te is szeretnéd, hogy gyermeked megszeresse a meseolvasást, és később is olvasóvá váljon, íme 3 tipp, hogy ezt elérd. 1. Meseolvasás előtt olvasd el a mesét te magad is, és döntsd el, hogy meseolvasás után még milyen meséhez kapcsolódó közös tevékenységet végezhettek. Miközben persze a meséről beszélgettek. Ha mesefalóklub tag vagy, nagyon könnyű dolgod lesz, töltsd le a meséhez tartozó kifestőt, vagy feladatlapot, illetve a puzzle-okat a klubból. 2. Meseolvasás közben vagy utána kérdezz rá, hogy mi a véleménye a gyermekednek. Szerinte jól tette-e a mesehős, amit tett? Vagy másképpen kellett volna cselekednie? Ha volt a mesének tanulsága, beszélgessetek róla. Célszerű olyan mesét választanod, amelynek van tanulsága, amelyik értéket ad, vagy épp egy aktuális problémára válaszol. Ilyen lehet például a jótékonyság, a kiközösítés, vagy az együttműködés. A Mesefalóklubban nevelési cél szerint is választhatsz mesét. 3. Hagyd, hogy a gyermeked meseolvasás közben kérdezzen, rámutasson a képbe. Amikor elolvastátok a mesét, kérd meg, hogy mondja el az ő szavaival, hogy mi történt. Játszhatjátok például azt, hogy most cseréltek, ő lesz anya, és neked mesél a képek alapján, miközben lapozgatja a könyvet. Ha tetszett, mentsd el későbbre, vagy bármikor elővehesd a tippeket.